felhívom Szarát. Jó. Sziasztok! Szia! Mi újság? Mit tartott eddig? Az öngyilkos merénylővel játszottam. Timet nem láttátok ma? Nem. Nem? Nem. Hívjuk fel Szarát. Hát jól van. Hé, mizu arcok! Itt van a zász király! Ügye! Ölej meg, vaz! Szia, Tim. Hoppá! Kücsücsé! Baromira böknélek, kislány! Vágod, baby? Persze, Tim. Éppen kibaállott beteg házi buliból pattantam meg. Egy csomó niggerrel lógtam együtt, volt ott minden, ami kell. Igazi feketékkel bulisztál együtt. Nem, de valami eszetlen frankó zene ment. Patakokba folyt a pezsgő. Adták körbe a kövér rakétákat. Érted, arc? Nagyon baba volt. Az jó. Be is tolok most egy zacskó chipset. Oké, vagytok? Oké? Akkor zsír. Kettes kód a 12. utcánál. Vizuális megerősítésünk van a gyanúsítottról. Hozzátok be! Vettem. Minden szolgálatban levő egység jelentkezzen. Itt az egyes. Ezt úgy rázta a fuláját, vagy? Minden szolgálatban levő egység jelentkezzen. Ez mi a picsa? Vettem itt a hatos nálunk elég. Mi történt, uraim? A rövidáru boltot most rabolta ki egy fiatal fekete, és a barátjukra illik a személyleírás. Miről beszél? Nem voltam. Tényleg nem? Nem. Frank, te talán látsz más fiatal fekete férfit ezen a környéken? Egyet sem. Mi van? Befelé kokszos. Mi? Én nem vagyok fekete. Fehér vagyok. Az egész családom fehér. Az apám ír, az anyám norvég. A 4. sugárúti evangélikus templomba járunk. És ott minden vasárnap süteményt árulok. Nyugodj már meg, csoki golyó! Álljon kérem ide. Cseppet se aggódjon, senki sem láthatja. Arra kérem, hogy mutasson rá az elkövetőre. A törvényi előírások miatt kérem, mondja meg pontosan, hogy kire mutatott rá. Arra a niggerre. Jó, köszönöm, mehetünk. Dana Dobbs jelentkezik Lakeshore Bluffből, ahol az esküdtszék kihirdeti az ítéletét Timothy Shanahan ügyében. Kérem, a vádlottat álljon fel. Hölgyeim és uraim, meghozták az ítéletet? Meghoztuk, bírónő. Az esküdtszék szerint a nigger bűnös. Önök is hallották, a nigger bűnös. Nem tetszik ez nekem.